Németh Balázs. Milyen fegyverek? Előtöltős, régi, milyen fegyverek? Előtöltő fegyverek tulajdonképpen ugye december 1-től jogszabályok életbe léptek, amelyek lehetővé teszik, hogy előtöltő fegyverekkel vadászunk. Az előtöltő fegyver az jog szerint a muzeális fegyverek közé tartozik, tehát a nem engedélyköteles fegyverek közé tartozik. Ezek a fegyvereknek a használata a sportlövészeti szempontból már legális volt egy 20 éve Magyarországon, és most december 1-től végre vadászhatunk is a fegyverekkel. Amit tudni érdemes ezekről a puskákról, hogy ezek tulajdonképpen 17, 18, 19. századi fegyverek, vagy azoknak a másolatai, de ugyanazt a bevizsgálási folyamatot kell teljesíteniük, mint a modern fegyvereknek, tehát ugyanúgy egyébként próbajellel rendelkeznek, vizsgálják a biztonságosságát, tehát gyakorlatilag biztonságtechnikai szempontból abszolút megbízható a rendszer. Vadászat szempontjából hogyan kell vizsgázni egyáltalán, vagy? Maga a fegyver az tulajdonképpen ugye nem engedélyköteles, tehát az azt jelenti, hogy 18. életév felett meg lehet vásárolni bárkinek, tartása szabadon van, de aki használni, vadászni szeretne vele, annak viszont kell tenni egy hatósági előtöltő fegyveres vizsgát. Igen. Ezt a vizsgát a Magyar Előtöltő Fegyveres Lövészek Szövetsége szervezi. Ezt a vizsgát országszerte 6 vizsgahelyen lehet megtenni, Tótkomlóson, Debrecenben, Budapesten, Zalaegerszegen, Tamásiban és Veszprémben. Igen. Hogyha ez a vizsga megvan, akkor lehet kérni a hatóságnál egy engedélyt, amellyel az előtöltő fegyver vadászati használatát teszik lehetővé, és ebből az engedéllyel lehet viszont az engedélyköteles lőport és csappantyút megvásárolni és tartani. Hát az eszköz nem engedélyköteles, de ami belevaló az igen, tehát fék. Maga a lőszerelem, az igen. Fekete lőpor. Így van, az engedélyköteles. Jó, mutassuk be egy kicsit a fegyvert, hogy töltjük be egyáltalán. Bocsánat, a kamera alatt. Nem látom. Köszönjük szépen. Semmi gond. Elnézést, köszönjük szépen. Eldugtuk. Tehát egy előtöltő fegyver és egy modern fegyver közötti különbség alapvetően abban rejlik, hogy egy modern fegyverbe ugye részhüvelybe összeszerelve töltjük be a lőszert. Igen. Ami tartalmazza tulajdonképpen a lőport, csappantyút, lövedéket és a hüvelyt. Nekünk ezt a lőszert a puskában kell összeszerelni az előtöltő fegyverek esetében, igen, és elemeiben töltjük be az összetevőket. Tehát először fogjuk, a kakast félállásba helyezzük, ilyenkor tulajdonképpen a fegyvert nem lehet elsütni, ez a biztosított állása a fegyvernek, így is viseljük a vadászaton egyébként ebben az állásban. Igen. Letesszük a puskát a lábunkhoz, beletöltjük a fekete lőport. Ez már előre nektek ki van készítve, mint a... Kis fiolákban, igen. Mint a háborúban, amikor régebben a katonák... Így van, ennek van praktikuma, hiszen ugye gyorsabban tudjuk tölteni a fegyvert, igen, mint hogyha valamilyen lőporszerűt használnánk, és van biztonságtechnikai feltétele is. Igen. És van biztonságtechnikai oka is ennek a dolognak, hiszen a fiolákba kimért lőpor sokkal biztonságosabban tárolható, viselhető, hordható. Most a Bali megy bele a képbe. Nincs benne. Nem érdekes. Köszönjük. Ez sokkal biztonságosabban tárolható és viselhető vadászat során is, hogyha ilyen kis fiolákban van. Igen. És utána? Utána következik a lövedék. A lövedéket a töltővesszővel nyomjuk le szorosan. Nincs semmiféle... Nem kell folytás. Nincsen folytás. Ebben attól függően, hogy milyen lövedéket használunk. Hogyha golyót használunk, igen, akkor azt egy szövetfolytásba csomagoljuk valóban, ahogy régen tették. Igen. Ez egy zsírozott szövet darab tulajdonképpen, igen, amely megteremti a fizikai kölcsönhatást a cső és a lövedék között. Igen. De hogyha rendes húpos lövedéket használunk, tehát olyan formáit, mint amilyenek a mostani vadászlövedékek, akkor a folytásra nincsen szükség, azt csak beletesszük a csőbe, lenyomjuk a töltővesszővel, kivonjuk a töltővesszőt, visszahelyezzük a helyére, és utána kell a fegyvert felcsappantyúzzuk. A csappantyúzás az a lőkupon történik, tehát rátesszük azt a kis rész kapszulát, amiben benne van a gyújelegy, és utána a fegyver... Az milyen csappantyú az rendes, mint a söréteseknek a csappantyú? Nem, ez egy picit méretben más. Ugyanazt az elegyet tartalmazza. A rész kapszula az tulajdonképpen ugyanolyan durranó elegyet tartalmaz, mint a modern csappantyú, de más a szerkezete. Úgyhogy ezt rátesszük szépen a lőkupra, felhúzzuk a kakast, és utána a fegyver elsüthető. Nem semmi. A töltési folyamat alapvetően lassabb, viszont pontosságban és ölőerőben nincsen különbség, tehát gyakorlatilag ezek a fegyverek az általunk használt 80-100 méteres lőtávolságon ugyanazt az ölőerőt képviselik, és ugyanazt a pontosságot képviselik, mint bármilyen modern puska, ugyanígy nyílt irányzékben. Húzagolt? Húzagolt, persze, természetesen. Ez már a húzagolt változat, az elsők ugye nem voltak húzagolva. A húzagolás az 1500-as évektől már létezik.
Tehát az gyakorlatilag a húzagolás általános elterjedését az inkább a gyártásnak a lassúsága, valamint a töltésnek a lassúsága okozta. Tehát nagyon sokáig a hadseregekben azért nem váltottak húzagolt fegyverekre, mert a harcászat elvének jobban megfelelt az, hogyha sok embert felállítanak, és azok csak ilyen nagy tűzsűrűséggel lőjenek oda valahova egy sortüzet. Mert ezeket a fegyvereket gyorsabb volt tölteni. A húzagolt fegyverbe szorosabban illeszkedik a lövedék, nehezebb lenyomni a lövedéket, tehát sokáig nem felelt meg a katonai célokra. Ez valahol a 19. század derekán változik meg, ahol a húzagolt fegyver és a lövedékek fejlesztése eléri azt a szintet, hogy már könnyen tölthető, gyorsan, de akkor meg már jöttek a szerelt-lőszeres fegyverek, úgyhogy az már ilyen nagyon tiszta virág életű időszak van. Értem. Ez a kameránk ott van. A következő kérdésem az lenne, hogy mennyi a vadászias lőtávolság? Nem az, hogy mennyire megy el a lövedék, meg mennyire öl, mennyi a vadászias? Ölőképesség szempontjából baromi hosszú, tehát akár 2-3 kilométer is elrepül a lövedék. Vadászat szempontjából viszont mi azt mondjuk, hogy 80-100 méter az, amit mi ezekre a fegyverekre nyílt irányzékkal javaslunk. Ennek is elsőleges oka nem a lövedéknek a ballisztikája. Mert hogyha állítom az irányzékot, akkor 150-200 méterig is simán el lehetne nyúlni a fegyverrel. Sokkal inkább az, hogy a nyílt irányzék, amit mi elsősorban javaslunk, a nyílt irányzékkal vadászanak az emberek. A nyílt irányzék az, amely limitálja ezt a távolságot. Tehát hogyha 100 méteren egy vadra elhelyezed ezt a célgömböt, látod, hogy például egy kis részgombja van, amely ugye a vad felülete általában sötét, tehát a részgomb az lehetővé teszi, hogy nagyon karakteres, szép célképet adjon a fegyver. Igen. Ez a vadat 100 méteren már jelentős, tehát a vad felét kitakarja. Tehát a pontos lövést inkább az nehezít, hogy a szemünk mit bír. És mi a... Ebben nézel bele. Igen. Ezt a kettőt rakod össze. Igen, ez egy speciális irányzék, ami ezen a fegyveren van, ez egy úgynevezett ghost ring irányzék, ami azt jelenti, hogy egy kört látunk, egy elhomályosult kört a szemünk előtt, és annak a centrumába kell gyakorlatilag rendezni a célgömböt. Az agy pedig képes arra, hogy ezeket a koncentrikus köröket egyben rendezi nagyon szépen, nagyon pontosan lehet ebben lőni, és a vadászatnál rendkívül gyors és biztos kapásra is lehet adni egy ilyen fegyverrel. Igen, abszolút. Abszolút. Jó. Angolagyas. Mi a neve? Igen, ez egy úgynevezett Hawken puska, ez egy észak-amerikai ilyen igazából síksági puskának szokták nevezni, ez az előtöltő korszaknak az egyik legfejlettebb fegyvere volt. Gyakorlatilag ezek a puskák mindegyike, nem mindegyik, de a legnagyobb többsége az mindig pontos másolata valamilyen eredeti fegyvernek. Vadászunk és céllövészetet folytatunk eredeti fegyverekkel is, de inkább replikákat hordunk azért vadászni, mert hogy azért nem baj, hogyha egy fegyver csereszavatos, és nem mondjuk a 200 éves fegyvert pusztítjuk esőben, hóban. Hány kilós? Eredleg. Körülbelül olyan 3,5 kiló. Nagyjából egy ilyen nehezebb modern vadászpuskának felel meg egy ilyen puska. Nem olyan veszélyes. Ki lehet bírni egyébként. Mit lőttél vele eddig? A kutatási programok során én személy szerint Mit ejtettél el? Mit ejtettünk el. Igen. Gyakorlatilag én egy kovás jégerpuskával vadáztam eddig. Az elmúlt évek kutatási programjaiban eddig elejtettem vele 3 rámvadat, elejtettem 2 süldőt és 3 gímszarvast. Nekem ez eddig cserkel, az összes a cserkel. De amúgy nem hiszem, hogy nagyon erre el fogtok menni lesvadászatra. Lehet menni lesvadászatra, csak értelemszerűen, mivel nyílt irányzékkal vadászunk, a szürkületnek mondjuk az első felét még ki tudjuk használni, de igazából, hogy a lővilág eltűnik, úgy haza is indul. Ez egy nagyon szép tradíció. Öltözetetek hozzá, ruházatok, korhűnek kell lenni? Nem. Ugyanazt a vadászöltözetet hordom ehhez is, mint a többi fegyveremhez. Természetesen hülyén néz ki, hogyha az ember terepszínű ruhában és nem katonaiban, jó, ez persze. De ez nem maga az általános vadászöltözet is egy archaikus öltözet, tehát hogyha egy vadászt megnézünk, jó esetben elegánsan indul el az erdőbe is. Tehát hogy a mostani vadászurák is azért, amit te is viselsz magadon, az vadászatról is egy alkalmas. Jól mutat, hogyha tisztességesen van felöltözve az ember egy ilyen puskával. Igen, abszolút. Ha azt mondom, hogy az előtöltő fegyveres vadászat hagyományőrzés, akkor a vadászat önmaga egészében egy hagyományőrző tevékenység, hiszen kutyaszagon van neki. Igen. Hát, alapvetően azt mondhatnám, hogy igen, mi archaikusak, de nem, ez nem lenne igaz, hiszen de ez egy nagyon szép dolog, hogy visszahozzák a régi hagyományokat, és ugye nem a Patriots rakétával indulunk el, meg a Dildur, hanem fölvetjük. Jó, a csőhossza számít? Nem igazán. Tehát ezeken a vadásztávolságokon nem.
70-80 méteren a csőhossz inkább abból a szempontból számít, hogy ugye minél tovább tudom gyorsítani a csőben a lövedéket, minél nagyobb időt tölt a lövedék a csőben, annál jobban tudom hasznosítani a lőpor energiáját. Igen. Tehát, hogyha én ezt a csövet megfelezem és ugyanazt a lőpor töltetet betöltöm, igen, akkor kapok 1200 Joule energiát, hogyha engedem, hogy a lövedék tovább gyorsuljon a cső maradék részében, tehát meghagyom a teljes csőhoz, akkor elérek 40%-kal nagyobb torkolati energiát. Tehát inkább ebben szerepel, pontoság szempontjából a hosszú cső 80-100 méteres távolságon mindegy, hogyha ez 10 cm-es cső lenne és hosszú irányzékvonalam lenne, a fegyver akkor is pontos lenne 100 méteren. Csak az energiából veszítek, mert hogy nem tudom kihasználni a lőport. Versenyt szoktatok rendezni? Hatalmas versenyélet van Magyarországon, ez 20 éve működik már. Országszerte van nagyjából olyan 25-30 klub, ahol lövészek egyrészt versenyekre készülnek, másrészt hobbilövészetet folytatnak. Tavaly köszönjük! Igen. Tavaly szerveztünk egy világbajnokságot itt Magyarországon, Sarlóspusztán volt egy hatalmas jamboree, 27 országból 360 lövész érkezett. Az nagyon jó pálya, azt ismerem, én is ott tanultam. Hát ott mi építettük gyakorlatilag a lőpályát, tehát ugye a sörétes pályák léteztek, most oda építettünk mi egy... Jó, várjál, meg közben emeljük a kutyái. Jó, Sarlóspusztánnal jártunk. Sarlóson egy 30+30 lőállásos 25-50 méteres lőteret építettünk fel, és egy 21 lőállásos 100 méteres lőteret építettünk fel a VB céljaira. Nem kértünk erre állami támogatást, tehát ez teljesen a versenynek a költségvetéséből készült el, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy ezt meg tudtuk csinálni, hogy ez egy nyereséges esemény volt. Hogy zártunk? Mi magyarok? Mi magyarok nagyon jól zártunk, soha ennyi érmet nem nyertünk világbajnokságon. A lőtér nagyon jól vizsgázott, ugyanis összesen 12 új világcsúcs született. Úgyhogy szenzációsan jól lőttek a lövészek, és alapvetően a magyar lövészek pedig több világbajnoki címet nyertek, és ilyen soha nem volt például. A dobogó legmagasabb fokára soha nem tudtunk felállni. Fekve vagy állva? Vannak mindenféle, tehát ugye korosztályonként vannak a fegyverek és technikai tartalom alapján szétosztva, tehát értelemszerűen egy 17. századi puska nem versenyez egy 20. század elejé puska, vagy egy 19. század végi puskával, ez nem lenne fair, ugyanis más a technikai tartalom. A kanócos fegyverek külön kaszban vannak, a csappantyús fegyverek, kovásfegyverek mind külön kaszban vannak, pisztollyal 25 méterre lövünk, puskával pedig 50 és 100 méterre. De vannak olyan versenyszámaik, ahol 1200 yardra lőnek, tehát ugye kb. 1,1 kilométeres távolságra lőnek. Ezek speciális hosszú távolságú fegyverek, és hát ezen a távolságon is 80 cm-es a cél, és a 80 cm-es célt sajnos eltalálják 20-ból 20-szor, úgyhogy tényleg 1 kilométeren előtöltő fegyver. 1 kilométer előtt, és nyílt irányzékkal. Nyílt irányzékkal annyi módosítás van, hogy ott az egy úgynevezett létrás dioptris irányzékot használ, de nincsen optika. Nincs optika, résirányzékon néznek át a lövészek, és gyakorlatilag... És ott támasztékban lőnek, a gondolom, nem a szabad kézben? Fekvőszabad kézben. Fekvőszabad. A fegyvert nem szabad feltámasztani nálunk soha. A pisztolylövészetnél tiszti hagyományok működnek, tehát ott félkézzel kell tartani a fegyvert. A puskánál pedig a régi, klasszikus, mi régiónkra is jellemző céllövész hagyományok életnek újra. De azt is hozzátenném, hogy a céllapok, amiket használunk, és a távolságok, amiket használunk, azok ugyanazok, mint a többi modern fegyveres versenyszámban, sőt mondok valamit, a szórásképeink általában jobbak, mert precízebben tudjuk beállítani a tölteteket, pontosabbak a fegyvereink ezeken a távolságon nyílt irányzékkal, mint amiről modern fegyverek képesek. És ti ugye akkor ezek szerint éjszaka nem vadásztok, nem is kell, mert nyílt irányzékot használtok, és még egy szép dolog ebbe a fajta vadászatban, hogy igazán betartjuk egy óra hossza ide, 1 óra hossza oda való vadászatot, és nem zavarjuk a vadat is. Tulajdonképpen az egésznek a lényeg az önkorlátozás. Tehát nem mondom azt, hogy az előtöltő fegyver a vadgazdálkodás legfontosabb eszköze, mert ez nem igen, ez egy művészkedés. Egy olyan művészkedés viszont, ami Magyarországon egyedül van jelen Európában. Tényleg? Egyedül nincsen. Tehát ennek most jelen pillanatban vannak megtűrt változatai, tehát hogy a Németország bizonyos tartományokban engedik az előtöltő fegyvert. Gyakorlatilag Európában most az egyetlen olyan ország vagyunk, amely egy teljesen kész jogszabályokkal körbe bástyázott rendszerrel rendelkezik. Ez egy jó piaci előny lesz Magyarországnak. Másrészt pedig az a mérleg serpenyőbe, tehát ez nem a vadgazdálkodás legfontosabb eszköz, ahogy mondtam, de a mérleg másik serpenyőbe bekerül valami a vadászíjászat, az agarászat, a solymászat mellé, amely egy tűzfegyveres vadászat, tehát mondhatjuk azt, hogy sokkal közelebb a modern fegyveres vadászathoz, mint a többi hagyományos vadászati mód, és ezen keresztül talán ünnepnapokkor a vadásztársak majd gyakorolják. Egy évente két-három vadászat. Ez teljesen, nekem nagyon bejön. Tehát nekem nagyon tetszik. Még egy kérdés.
Hajtás. Van, csinálhattok magatoknak hajtást Egyelőre nem. Egyelőre Tehát nem. a jogszabály azt teszi lehetővé, hogy mi az összes egyéni vadászati módot használjuk, vagy alkalmazzuk, vagy gyakoroljuk. Ez egyrészt jelenti... Bocsásson meg! Igen? Köszönöm szépen! Igen? Ez egyrészt jelenti azt, hogy az összes egyéni nagyvadvadászati módot gyakorolhatjuk, másrészt pedig a jogszabályban van egyéni apró vadvadászatra is lehetőség. Ez azt jelenti, hogy egy 2 fő, egy kutyával... Kutyus meglássa magát. Emelről. Nem érdekel. Majd belerakunk ilyeneket is. Jó ez. Ez a kiállítás. Uraim, és Nem lehet előre megtenni. Nem. Igen? Tehát az egyéni apró vadászat, hogy nagyon szép vadászatot jelentett, akár egy libázás, egy libázás? Várjál most, tudunk vele lőni söréteket is? Persze, ott vannak sörétes puskák is, ugyanúgy. Igen? Dupla sörétes puska. A sörét esetében, a sörétlövés esetében egészen picike a különbség a modern fegyverekhez képest. Tehát sokkal kevesebbet kell eléfogni jobban. Tehát nagyon-nagyon hasonló a kettőnek a hatása. Annyi jobban füstöl, meg lassabb megtörténik. De a mostani apró vagy sűrűség, az erőtöltő fegyver az a sörétes az volt, amelyik egy kicsit ilyen runcájszos? Nem? Az mi? Az ilyen runcás puskák, ezek egy tromblonok. Tromblonok, ezeket katonai célra használták elsősorban. Tehát amikor mondjuk egyik hajó el akar foglalni egy másik hajót, akkor abban söpörték le tulajdonképpen az ellenség katonáit. A lovasság használt ilyen tromblonokat. Azok katonai fegyverek voltak sokkal, inkább őrfegyverek voltak például a várőrségeknél, ahol egy picike területen kellett nagy szórást létrehozni, tehát azok inkább vannak az eszköz, nem a vadászati. Írtál erről könyvet? Igen, ez most jelent meg ez a kötet. Jó, majd utána bemutatjuk. Igen. Ez tulajdonképpen egyrészt a tananyaga ennek a bizonyos hatósági vizsgának, amelyet az Előtöltő Fegyveres Lövészek Szövetsége tart, de sokkal több is annál, ez az egésznek a kultúrájáról, történetéről, a hagyományairól. Ezt kell betanulnom, hogyha akarok ebből vizsgázni? Ez sokkal több, mint a vizsgaanyag. Értem. A vizsgaanyagot is meg lehet benne találni, tehát a tételek benne vannak, ki vannak dolgozva a tesztkérdésekre adandó válaszok, támpontot kap a gyakorlati vizsgával kapcsolatosan az érdeklődő, de sokkal fontosabb ennek a kultúrája. Ugye a nullapontnál vagyunk most. Ez egy nagyon hosszú folyamat volt, amíg ezt engedélyeztettük, ez 18 éve tart ez a folyamat. 18 éve kezdtetek neki? Ki az úttörő? Ki az első, aki... Kádi Gábor és Ciglényi Alpár. Kádi Gábor a sportlövészeti vonalat indította el, Ciglényi Alpár pedig a vadászatot. Az én korosztályom, ez a kis csapat, ahol én is tartozom, mi 10 éve vettük fel ezt a fonalat. 2008-ban dr. Bata János barátommal írtunk egy megvalósíthatósági tanulmányt, amelyben bevontunk különböző szervezeteket, például a Polgári Kézilőfegyver és Lőszervizsgáló Kft. És tulajdonképpen ez a tanulmány volt, ami mindent elindított. Azt mondtuk akkor, hogy próbálkoztunk előtte is, de mindig falakba ütköztünk, és azt mondtuk, hogy ha a falon nem tudunk áttörni, akkor pici lépésekben megmásszuk. Kinek köszönhetjük, melyik miniszternek, akit most szerintem meg kéne említeni, hogy aki azt mondta, jó, oké, fiúk, legyen ez. Nem tudok egy embert kiemelni. Nem? Azt tudom mondani, hogy egyrészt a jogalkotás részéről rengeteg támogatást kaptunk, a szakmai szervezetek részéről is rengeteg támogatást kaptunk. Sok munka volt, tehát indokolnunk kellett, hogy mit miért szeretnénk. És nagyon jó szakmai viták voltak egyébként az OMVK-val, az OMVV-vel, a Földművelésügyi Minisztériummal, a Miniszterelnök helyettes hivatallal, Semjén úrral. Nagyon jó beszélgetések és nagyon jó információcserék voltak, amik a legvégén oda vezettek, hogy ez meg tudjuk valósulni. És ez egy borzasztó nagy dolog, ezt nagyon nagy dolognak érezzük. Igen. És mindezt úgy, hogy ez nem politikai döntésként, hanem egy nagyon nettósított szakmai döntésként tudod megvalósulni. Hát a 18 éves sok, az alatt már fölnő egy gyerek. De odaértünk. 40 éves vagyok, az életemnek még egyik fele előre van, egyik felében tudok vadászni előtöltő puskával. Abszolút. Csodálatosan érzem. Egyre többen lesznek. Tehát hogy mondjam, attól nem válik senki különbé, hogy előtöltő fegyverrel vadászni. És tudom, hogy nagyon sok olyan ember van, hogy azért nem fog előtöltő fegyverrel vadászni, mert úgy érzi, hogy az neki bizonytalanná tenni a lövést. Ezek a legtiszteletre méltó emberek. Hát, aki azt mondja, hogy nekem a szemem nem olyan jó, hogy nyílt irányzékkal vadásszak, és nem próbálkozik, nem okoz a vadnak szenvedést, borzasztó nagy tiszteletet érdemel. Nem különbek az előtöltő fegyveres vadászok, mint a modern fegyveres vadászok. Tehát nem szeretnénk egy másodpercig sem azt mondani, hogy most hirtelen piedesztára emelkedtünk. Ez egy lehetőség mindenki számára, hogy az életéből egy-két napot szálljon annak, hogyha
egy ünnepnapként szeretne megélni, egy különleges ünnepnapként egy vadászatot, akkor vigyen ki egy előtöltő fegyvert, cserkeljen vele, élje meg azt, amit a vadászíjászok egyébként napon nap megélnek, hogy 20-30 méterig be kell cserkelni a vadat. Nekünk egy picikét azért egyszerűbb a helyzet, mert hogy a 70-80 méter nekünk még nagyon jó távolság. Én nagyon szeretek cserkelni, sokkal többre becsülöm a cserkelősi vadászatot bárminél. Én már nem tudok föntűnni, 10 percet nem tudok föntűnni a lesen, komolyan, én már utána minden bajom van, de néha azért föl szoktam ülni, hogy a rókára, vagy behívni, vagy olyasmi, de sokkal jobban szeretem a cserkelőt. Jó, térjünk át, hogy kezdjek neki? Nekem adj tanácsot. Jó, tehát hogyha valaki előtöltő fegyverrel szeretne vadászni, akkor rendkívül egyszerű a helyzet. Be kell jelentkezni az előtöltő fegyveres hatósági vizsgára. Ezt az Előtöltő Fegyveres Lövészek Szövetsége tartja az említett 6 vizsgahelyen. Ez egy online rendszeren keresztül lesz a jövő héttől elérhető. Igen. Ki lehet jelölni, hogy hol szeretnék vizsgázni, és ahol összejön a 10 ember, ott megszervezzük ehhez a vizsgát. Ha ez a vizsga megvan, akkor gyakorlatilag, hogyha valakinek van már vadászjegye. De várjál, ne szaladjunk. De tanfolyam nincs? Lesz tanfolyam. Hogy tudom megtanulni? Lesz tanfolyam, a könyvben egyébként minden benne van. Ja, értem. Tehát minden benne van, de tanfolyam is lesz, tehát aki ezt szeretné igénybe venni, lesz rá lehetőség. De hogyha tegyük azt, hogy sikeresen valaki vette a vizsgát, a vizsga áll egy írásbeli, egy szóbeli és egy gyakorlati részből. Igen. Hogyha ez megvan ez a vizsga, akkor gyakorlatilag mehetünk be a rendőrségre, hogyha megvan valakinek a vadászjegye. Ha a vadászjegy megvan, akkor meg fogják még vizsgálni, hogy valaki egészségügyileg alkalmas. Jó, igen. Ez a 2-es csoportos alkalmasság, nem kell pszichológus, mert ha te már vadász vagy, és van fegyvertartási engedélyed, akkor kinyitják az engedélyt, és megnézzük, hogy benne van az orvos, és benne van, akkor te is ezt is igazoltad. A rendőrség meg fogja vizsgálni, hogy van-e lőszerelem tárolásra megfelelő helyiséged. Az mit akar? Igen? Ez azt jelenti, hogy a lakás céljára szolgáló épületben tarthatsz 2 kg lőport és 5000 csappantyút. De az külön a fegyverszekrénytől zárható. Így van. Zárható. Ennek megvannak a jogszabályban a paraméterei, hogy milyen. Igen. Hogyha ez lakáson kívül van egy fészerben, például egy műhelyben, akkor meg 10 kg lőport lehet tartani és 25 000 csappantyút. Egyébként a 2 kilóval is el lehet vadászni. Persze, nem most. Igen. Megvizsgálja a rendőrség, hogyha ez is rendben van, akkor kiad egy határozatot. A határozat az a te személyedre szól, és a lőszerelem megszerzését és annak a tartását teszi lehetővé, valamint leírják benne, hogy milyen feltételekkel tudsz vadászni, milyen fegyverrel. De az előtöltő fegyvernek a paramétereit nem írják bele, tehát ezt bármikor cserélgetheted, hiszen az eszköz nem engedélyköteles. Igen. De fontos, hogy az előtöltő fegyver esetében az a bizonyos plastikkártya, a műszaki kártyája a fegyvernek, ami 10 évente lejár, annak érvényesnek kell lenni és meg kell legyen. Számozott fegyverek. Így van, persze, ezek rendesen próbajelre rendelkező fegyverek, tehát teljesítik a CIP által megkövetelt feltételeket. Hát, hogyha még nincs meg a vizsgám, addig vehetek ilyen fegyvert, de haza kell vinnem, és otthon a területemből nem vihetem ki. Tehát a lakásból... Így van, lőtéren addig lőhetsz vele, hogyha belépsz egy egyesülethez, de vadászni nem vadászhatsz egészen addig vele. Hiszen nincs is engedélyed lőporra és csappantyúra. De akkor lőtéren hogy viszem? Lőtéren van lőpor és csappantyú, tehát az ott lévő lőport tudod használni. Aha. Értem. De addig neked nincsen otthon lőszerelemet. Ha megvan a vadászatra szóló hatósági engedélyed, onnan tudod megvenni a fekete lőport és a csappantyút magadnak. Értem. Jó, megvan a vizsga, megvan a bepecsételtek, oké, minden, és onnantól kezdve. Hol vadászhatok vele? Mindenhol. Tehát nem, egy VT mondjuk nem tehet olyat, hogy azt mondja, hogy nekem megvan rá az engedélyem, megvan rá minden, hogy én nem mehetek ki. Hát vele. Nem ismerem a belső szabályait minden vadásztárságnak. Itt az IASZ-aknál volt egyszer probléma. Az IASZ-hoz képest talán annyiban szerencsésebb helyzetben vagyunk, hogy ezek a fegyverek ugye nagyobb biztossággal tudják nagy távolságból pontos lövéssel elejteni a vadat. Tehát sikeresebb talán a vadászat, ezért talán nem lesz annyira nagy az ellenállás, mint néhány vadásztárság esetében. Igen, hogyha úgy gondolják, hogy esetleg nincs akkor... Ez egy gazdasági kérdés egyébként. Igen. Megtörténhet, hogy valahonnan kitiltják az előtöltő fegyver, de azért nem gondolom, hogy erre lesz példa, mert hogy tényleg hatékony vadászeszközök ezek ma is. Mindegyik, az IASZ-at is, csak ebben most nem menjünk bele. Igen. Jó. Én nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen. Én nagyon hálás vagyok. Igen, várja, egyszerre. Nem, most megbocsátom. Igen. Nagyon jó. Találkozunk, és hát szeretnéd kipróbálni, vagy látni, hogy hogyan történik. Abszolút. Egyszer lefilmezni. Menjünk el vadászni. Menjünk. Én kamerázok, te vadászol. Megbeszéltük. Az jutott eszembe, hogy a fiam, mikor lövök valamit, semmi más nem csinál, csak a szagolgatja a hüvelyt. Na most, ha ebbe azért egyszer beleszagol valaki, az onnantól kezdve vége. Jellegzetes szagolni és fertőző. Fertőző, igaz? Abszolút. Teljesen vírus. Nagyon igaz? És nem lehet belőle kigyógyulni. Értem. Életre tartsa. Így van. Nagyon jó példa egyébként, hogy
rendkívül kevés ember hagyja abba az előtöltő fegyveres lövészetet. Tehát aki egyszer elkezdi, az benne is marad. Nagyon jó barátságok van, borzasztó jó közösség egyébként az előtöltő fegyveres közösség. Egy nagyon segítőkész társaság. Minden más. Jó, köszönöm. Jó kis információ. Jó, remélem a hang jó lesz. Mert nagyon nagy az alapzajunk, de szerintem jó.